Szeretettel köszöntök mindenkit. Liptákné Horváth Zsuzsanna vagyok, magyar állampolgár, kenyai lakos. Harmadik éve, hogy Kenyában élek, és úgy gondolom, hogy a kenyai emberi jogi, nőjogi helyzet több szempontból tanulságos lehet a magyar nők és a magyar egészségügy számára is. Ezért hoztam ezt a rövid összefoglalót a szülészeti erőszakról. Felkavaró példákat hozok Kenyából. Ennek két célja van. Az egyik célom, hogy a magyar szülészetet ne csak a nálunk gazdagabb országok jobban szervezett egészségügyéhez hasonlítsuk, hanem a másik oldalról is lássunk példákat. A másik célom, hogy a hasonlóságok kapcsán tudatosodjanak megoldási lehetőségek. Bemutatómban először felvázolom a kenyai társadalmi kontextust, amely lehetővé teszi a szülészeti erőszak gyakori előfordulását. Majd néhány példát hozok az erőszak fajtáira, és végül két eszközt említek, amellyel az előfordulásokat csökkenteni lehet. Először a társadalmi összefüggésekről. Kenyában a nők 22%-a írástudatlan. 56 millió emberből 9 millióan élnek extrém szegénységben, napi $2 bevétel alatt. Több kenyai törzsben még mindig él a hagyomány, hogy egy nőnek nem lehet vagyona, és nem örökölhet semmit. A szülőképes korú nők 15%-a van körülmetélve, azaz a külső nemi szerveit megcsonkították. A nők 78%-a tapasztalt fizikai vagy szexuális erőszakot gyermekként. 48%-uk családon belüli erőszak áldozata, az összes várandós 13%-a tapasztal várandósága során erőszakot. A fogamzás szabályozó eszközökhöz nehézkes a hozzáférés. Az abortusz gyakorlatilag illegális. A családon belüli erőszak Kenyában nem büntetőjogi kategória. Egy gyermek vagy házastárs állandó fizikai bántalmazása a kultúrában elfogadott, és ezen nem csak a 43 különböző törzsi kultúrát értem, hanem a helyi keresztény kultúrát is. Mert a Bibliát sokan úgy értelmezik, hogy a gyermeket lehet verni, a nők fájdalommal szülnek, és a teremtés rendje szerint a nők amúgy is alsóbbrendűek a férfiaknál. Mondok néhány példát. Ha egy nő nem tisztelettel és engedelmességgel viszonyul partneréhez, vagy nem végzi el a házi munkát, akkor a partnere megfegyelmezi. A férfiakat az is fenyegeti, ha a nők önállóan döntenek valamiben. Ha egy nő megkérdőjelezi egy férfi anyagi döntéseit, vagy azt az érzést kelti benne, hogy nem gondoskodik jól a családról, a férfi dühében gyakran alkalmaz erőszakot. Egy afrikai férfi és női ápolók fókuszcsoportjával végzett vizsgálat kimutatta, hogy a férfi hűtlenség általánosan elfogadott helyzet, sőt bátorítják is. De a női hűtlenséget olyan viselkedésnek tekintik, ami fizikai bántalmazást érdemel. A nők, amikor egyedül kérdezték őket, azt állították, hogy az erőszak a szeretet egy formája. Mert széles körben elfogadott a nézet, hogy miután elszenvedte férjétől a büntetést vagy bántalmazást, a feleség visszanyeri méltóságát a háztartásban, és szeretetet kap partnerétől. Egy kenyai nő, amikor szülni indul a kórházba, ez a háttér, ilyen társadalom és ilyen traumák állnak vagy állhatnak mögötte. Így nem nehéz belátni, hogyha a kórházban erőszakkal találkozik, az már nem is lesz talán meglepő számára. A Boren-féle felosztást hoztam. Kenyában egy 2017-es vizsgálatról fogok példát hozni erre a 7 tényezőre, ahol nem csak az anyák, de egészségügyi szakemberek is nyilatkoztak ezekről a tényezőkről. Magyarországon a szülészeti adatgyűjtés a TAUFE statisztikára korlátozódik. Az anyák szubjektív élményét nem vizsgálják, visszajelzéseiket nem gyűjtik szisztematikusan, így a magyar szülészeti gyakorlatban a rendszerhibák és ártalmak rejtve maradnak. A szülészeti erőszakban érintett nők tapasztalataival alulról szerveződő társadalmi csoportok foglalkoznak, mint a Más Állapotot Mozgalom vagy az Emma Egyesület. Az első tényező a fizikai bántalmazás. Ez a magyar szülészeteken nem gyakori, de Kenyában igen. A meginterjúvolt egészségügyi dolgozók szinte mindegyike azt állította, hogy szükséges a fizikai bántalmazás, hogy a nem eléggé együttműködő anyákat együttműködésre bírja. Egy 23 éves anya, aki állami kórházban szült, mesélte, láttam, ahogyan a többi anya szül előttem, és az orvosok verik őket közben, és én következtem, és azt se tudtam, mi fog most történni. A szexuális abúzusra most nem térek ki. A szóbeli bántalmazás, a kenyai anyák ennek a vizsgálatnak a kenyai anyák közel fele számolt be szóbeli bántalmazásról ebben a vizsgálatban, de ezt a magyar kérdőívekből is tudjuk, hogy gyakran előfordul a magyar szüléseknél. Viszont egy kenyai magánkórház klinikusa
amikor ilyeneket nyilatkozhat, vagy mondhat, amiket most fogok mondani, azt gondolom, hogy ez egy nagy különbséget jelöl a két ország közt. Azt mondta, hát van olyan anya, aki azt se tudja, hogy HIV pozitíve. Vannak, akiknek semmilyen egészségügyi tudásuk nincs. Van, aki nem volt várandós gondozáson. Hát velük muszáj ordítani. A stigma és diszkrimináció témájában Magyarországon sajnos sok példa akad, például roma anyák diszkriminálására. Kenyában a 43 törzs tagjai még mindig nem kezelik egymást egyforma tisztelettel. A szakmaiságról beszélve, a tájékoztatott beleegyezés hiánya és a titoktartás vagy a biztonságos közeg megteremtésének hiánya Magyarországon is sok helyen előforduló probléma, de a kenyai vizsgálatban ezt a problémakört említették a legesleggyakrabban. Egy 17 éves anya mondta, amikor szültem, csak 2 rezidens orvos volt bent. Az egyik részeg volt. A másik meg, ha ellent mondasz neki, elver. Rossz rapport az anya és az ellátók között, ez sajnos mindkét ország szülészetein gyakran előfordul, és utoljára az ellátórendszer korlátairól, ami a kórház felszereltsége, a szakemberhiány és a korrupció témáját tekintve, azt kell mondjam, hogy Kenyában olyan állapotok vannak, ami Magyarországon még az alulfinanszírozott kórházakban is teljesen elképzelhetetlen. Számos kórházban a műtétekhez nincs elegendő felszerelés, de még gumikesztyű sem. Gyakori az áramszünet, és még víz sincs. Utolsó szlájdom, hogy hogyan lehetne a helyzeten javítani. Vannak előremutató jelek. Kenyában Josephine Majani 2018-ban $25,000 kártérítést kapott, mert amikor 2015-ben ágyhiány miatt a kórház padlóján szült és azt összevérezte, a kórházi szülésznők összerugdosták a szülés után. Ezt egy másik páciense mobiljával fölvette, így Majani be tudta perelni a kórházat. Magyarországon Tilly Henry 2018-ban szült, és 2 napra elszakították újszülött kisfiától, és csak napi 2x 30 perc látogatást engedélyeztek neki a koraszülött osztályon. Beperelte a kórházat, és 2022-ben megnyerte a pert. Hogy Kenyában hogyan lehetne a szülészeti erőszak előfordulását csökkenteni, azok a lépések rajta vannak a poszteren. Kérem, olvassák el. Magyarországon a szülészeti erőszak csökkentésének 2 hatékony eszközéről tudunk. Az egyik, ha minden szülőnő mellett van például választott szüléskísérő. Emiatt is szeretettel köszöntöm a konferencia összes dúla résztvevőjét, különösen az alsózsolcai dúlákat, mert szelíd támogató munkájuk egyik mellékhatása éppen a tiszteletteljes ellátás elősegítése. A nők elleni erőszak elutasításának leghatékonyabb magyar eszköze az Isztambuli Egyezmény ratifikálása lenne. Az Isztambuli Egyezmény az Európa Tanács egyezménye a nők elleni és a családon belüli erőszak megelőzéséről és felszámolásáról, így Kenya, ami nem az Európai Unió tagja, a jelenlegi formájában nem tudna csatlakozni hozzá, mint jogilag kötelező erejű eszközhöz, de mi, magyarok igen. Európában azt tartják, hogy a szülészeti erőszak a nők elleni erőszak utolsó kulturálisan elfogadott formája. Utasítsuk el társadalmi szinten a nők elleni erőszak minden formáját, és a szülészeti erőszak erőfordulása is csökkenni fog. Josephine Majani, Tilly Henry és a szülészeti erőszak minden kenyai és magyar áldozata nevében arra hívom most önöket, hogy ki a saját maga eszközével segítse elő a nők tiszteletteljes szülészeti ellátását, és támogassa azt is, hogy Magyarország mielőbb ratifikálja az Isztambuli Egyezményt. Köszönöm.